80 cm hosszú és 39 név áll rajta, ilyen egy ukrán szavazólap. Magyarország északkeleti szomszédjában 35 millió állampolgár választhat elnököt vasárnap. A jelöltek többsége azzal kampányol, hogy véget vet az ukrán-orosz konfliktusnak, csökkenti a megélhetés költségeit, reformokat vezet be és küzd a korrupció ellen. A felmérések szerint a legnagyobb esélyes a humorista Volodymyr Zelenszky új arca politikában, és állítólag Ihor Kolomojszky oligarha támogatását élvezi. A hivatalban lévő Petro Poroshenko elnök azt mondta, hogy közelebb vinné Ukrajnát az Európai Unióhoz, a korábbi miniszterelnök Julia Timoshenko pedig többek közt új alkotmányt és gázárcsökkentést ígér. A 2014-es forradalom, amely elmozdította székéből Viktor Janukovics elnököt, illetve az azt követő előrehozott választás óta a mostani az első választás Ukrajnában. 5 éve Oroszország annektálta a Krím-félszigetet, Kelet-Ukrajnában pedig szakadárokat támogat. Azt kérdeztem ezért néhány választótól, hogy számára hogyan telt az elmúlt 5 év, illetve hogy milyen nehézséget okoz eldönteni, hogy kire szavazzon, mondja helyszíni tudósítónk. Miroslav Marinovics emberjogi aktivista szerint, bár változtak meg dolgok Ukrajnában, az emberek még több reformot akarnak. Ez az újságírónő még nem döntötte el, hogy kire szavaz, és vár az utolsó pillanatig, ez a tanár pedig azt mondja, hogy inkább a szabadságra szavaz kisebb stabilitással, mint a stabilitásra kevesebb szabadsággal. A közvéleménykutatások alapján nem valószínű, hogy már vasárnap meg lesz az elnök választás győztese. Minden bizonnyal második fordulóra lesz szükség.